Ide. Gyere ide. Ide, gyere. Ül. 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 Nem kér, hanem ül, birkafej. Maradjál már. Ül. Nem kér. Birka vagy. Ülsz le, ülsz le, ülsz le, ülsz le. Okos, okos. Fekszik, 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 fekszik. Anyádat. Ülsz, ülsz. Halli. Fekszik, fekszik, fekszik. Hát ez a buzi. Nem a Dóriéké, Ati? Nagyobb az őké. Nagyobb van? Unokos, ülsz le, ülsz le, ülsz! Nem tudom ki élőt. Ez lány. Aha. Aztán fiú.